Sziasztok, én Ricsi vagyok, és ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy a Frapset hogyan kell letelepíteni teljesen ingyenesen és full verzióban. Az az első lépésünk, hogy rámentek arra a linkre, amit majd megadok a leírásban. Rámentek, hogy download, tehát letöltés, behoz egy reklámot, kiixelitek, ezt letölti, megkeresitek, ahova nektek letölti a fájlokat, nekem itt van. Ugye kell ehhez WinRAR, amit nagyon egyszerűen le lehet tölteni, hogyha nincsen nektek. Beírjátok a Google-be, hogy WinRAR, rámentek a legelsőre, letöltés, feltelepítitek és kész. Ugye ezt ide kicsomagoljuk. Van itt egy ilyen olvasd el, ami nekünk nem nagyon kell, tulajdonképpen nagyon nem. Ez a fontos. Erre ráklikkeltek kétszer. Engedélyezzük. Ezt így behozza. Elfogadjátok. Kiválasszátok, hogy hova szeretnétek letölteni. És itt kiírja, hogy milyen programok vannak a gépeden. Rámentek, hogy install, és készen is van. Ezek után ugye itt lesz egy parancsikon. Erre rámentek. Engedélyezitek. És akkor ezt fogjátok kapni, ha betöltötte. Ez ugye regisztrált, tehát teljes verzió. Nem én regisztráltam, hanem egy David Klein Welderman nevű emberke. Ugye itt ezeket a pipákat vegyétek ki, ezt pedig pipáljátok ki, és akkor így fog kinézni. Itt az FPS, itt nagyon semmit nem kell nektek változtatni. Ezt így csak annyit változtathattok esetleg, hogy hol mutassa az FPS-t. Azt is be lehet állítani, hogy nem mutassa. Nekem ott bal felső sarokba megfelel. Na és ez a lényeg. Itt tudjátok beállítani, hogy hova mentse a elkészült videót. Rámentek, hogy change, kiválasszátok, hogy hova mentse, leokézzátok. Itt az F9 az azt jelenti, hogy ezzel indítja el a videó felvételt. Ezt ugye át lehet állítani más gombra, de én a F9-et szeretem. Itt FPS lehet beállítani, 30-at hagyjátok, nagyon nem kell semmit állogatni. Itt lehet beállítani, hogy vegye a Windowsnak a hangját sztereóba vagy multichannelbe, ugye sztereó az jó. Itt a mikrofont lehet beállítani, és van egy olyan, hogy push to talk, ami azt takarja, hogy ha a beállítod gombot nyomod, csak akkor veszi a hangodat. Mondjuk, hogyha nekem a space lenne, csak akkor venni a hangomat, hogyha közben nyomom a space-t. Ha nem nyomom, akkor nem veszi. És van egy ilyen, hogy screenshot. Hát ez annyira nem használat, és itt is be lehet állítani, hogy mit hova mentsem. Nekem itt jó lesz, nem nagyon fogok screenshotolgatni. Be lehet állítani, hogy melyik gombbal screenshotoljon. És a formátumot én a JPEG-et meg a PNG-t ajánlom, de ti tudjátok. És tulajdonképpen ennyi is lenne ez a videó. Remélem tudtam nektek ezzel segíteni. Ugye ezeket ki is törölhetitek, arra már nincs szükség. Mehet a kukába. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Ricsi voltam. Sziasztok!